dharmatok. Good morning. Jó reggelt! Please feel free to turn this way or come closer if you would like. Nyugodtan forduljatok erre felé, vagy akár gyertek közelebb. Welcome and thank you everyone for being here and for doing your part. We are doing this retreat together. Isten hozott mindenkit ezen az elvonuláson, és mindenkinek köszönöm, hogy hozzátette a maga részét, hiszen együtt hozzuk létre ezeket az elvonulásokat. It said when Gautama Buddha was wandering, walking, or going someplace to give a Dharma talk, Azt mondják, hogy amikor Gautama Buddha úton volt, hogy valahova eljusson dharma beszédet tartani, if someone were to ask him a question, or he mentioned that he look off to the side to see something, hogyha valaki feltett neki egy kérdést, vagy félrenézett, hogy megnézzem valamit, it often says in the sutras that Gautama Buddha then stopped and looked, or he stopped and spoke to the person. akkor úgy fogalmaznak a szutrákban gyakran, hogy megállt, és szemügyre vette azt, amit szeretett volna megnézni, vagy megállt, és válaszolt annak, aki kérdezett valamit tőle. This may seem like a trivial thing, Ez lehet, hogy egy magától értetődő dolognak tűnik számotokra, but especially in our daily life, it's worth considering. de hogyha belegondoltok, hogy milyen a mindennapi életünk manapság, akkor érdemes ebbe belegondolni. How easy it is for us to continue walking, perhaps even fast, Milyen könnyű ilyenkor tovább menni, esetleg még gyorsan is járni, perhaps thinking about something or checking our cell phone or doing whatever else we are doing. vagy éppen valami máson gondolkozni, vagy megnézni a telefonunkat közben, vagy bármi más csinálni, ami éppen fontosnak tűnik. Consider well what you are doing when you are doing zazen. Fontoljátok meg jól, hogy mit csináltok tulajdonképpen, amikor zazent ültök. The very basis of Buddhist and Zen practice is Az alapja tulajdonképpen a buddhista gyakorlásnak és a zen gyakorlásnak is, to stop and to see. hogy megállj és lásd. We don't have to get involved with the complicated Sanskrit and the history of Buddhism about these words. Nem feltétlen kell belemennünk a buddhizmus történetébe és ezeknek a szavaknak az eredetébe. You may know stop is one way of expressing what's called samatha, and to see or perhaps see through is satipatthana. Well,
in the Satipatthana Sutra and elsewhere, it's called Vipassana. Very popular. Vipassana, insight meditation. Satipatánának és Vipassanánának is nevezték a látást, vagy az átlátását a dolgoknak, és Szamatának nevezték a megállást. There are Chinese and Japanese terms. Buddhism has a long history, so often the meaning has changed somewhat, so we can forget about all of this. Ugye később bejött a kínai buddhizmus, majd a japán, mindegyik a saját kifejezéseivel, fogalmaival, és ezek néha változtattak a szó értelmén is, de most mindezekről eltekinthetünk. The very base, the very foundation, the fundament Az alapja a gyakorlásnak is samatha, often mistranslated as calming. Yes, we do calm down, but that's because we have stopped. The real meaning is to stop. Tehát a gyakorlás alapja, amit úgy neveznek, hogy samatha, amit úgy fordítanak gyakran, hogy megnyugodni, lenyugodni, pedig valójában a megállást jelenti, ami után természetesen egy megnyugvás is bekövetkezik. Not just to stop walking, Nem csak megállni a gyaloglásban. but to stop. Perhaps even better, stop can sound like, stop! I'm telling you, or I'm telling me, stop! It's not quite right. Ez a megállni, vagy stop, ez félreérthető lehet, mert úgy érthetjük, hogy valaki azt mondja nekünk, hogy állj meg, vagy azt mondjuk magunknak, hogy állj meg. Perhaps the best way to put it is to come to rest for the mind and all of its activities, to come to its own end. Talán úgy lehetne inkább mondani, hogy nyugvópontra jut, a végéhez jut, kimeríti magát a tudat és minden tevékenysége. This is what Zazen is. Ez az zazen. This is the point of real koan practice. És ez a lényege a valódi koan gyakorlásnak is. To allow the mind to come to a full and complete stop. Hogy lehetővé tegyük a tudat számára, hogy egy teljes és végleges nyugvópontra jusson. So that you can then see. The term literally is like to see, but it includes, of course, all the senses. To realize, to see, to realize what is here. És ezután láthatsz, látni fogsz. Itt a szó maga azt jelenti, hogy látni, de valójában minden érzékünket, minden érzékszervünket magába foglalja, hogy érzékeld, ismerd fel azt, ami itt van előtted, ami a valóság. To stop, to see through, to realize. Tehát még egyszer megállni, és látni, átlátni, felismerni. Traditionally, the first focus is on stopping the activities of mind, and then eventually we can realize, see what is there. Hagyományosan először a megállásra összpontosítanak a gyakorlásban, hogy utána láthass. But it happens differently with different people, different practices. De embere válogatja, és a különböző gyakorlási módszerekben is változhat, hogy ez hogyan történik pontosan. Zen, in a way, is rather free about this. A zenről azt mondhatjuk, hogy elég szabad módon közelíti meg ezt. As one famous Zen master put it.
ahogy az egyik zenmester fogalmazott, everyone says, stop, and then you will see. mindenki azt mondja, előbb állj meg, és aztán látni fogsz. I say, see, and you'll stop. Én azt mondom, lásd meg, és meg fogsz állni. There are two sides of the same coin. Ez ugyanannak az érmének a két oldal. This retreat is to make clear what is it to really let the mind come to a full and complete stop so that we can really see what's there. Ez az elvonulás arra egy nagyszerű alkalom, hogy megtapasztald, milyen, amikor megáll a tudat, és utána láss. No one else can do this for you. Senki más nem teheti meg helyetted. You must confirm it for yourself. Ezt neked magadnak kell megerősítsd. You know what it is for the mind to go 100 miles an hour. Mindannyian tudjátok, milyen, amikor száguld a tudatotok. You know well what it's like to do 2 or 3 things at once. Mindannyian tudjátok, milyen, amikor egyszerre kell 2-3 dolgot csinálni. What is it to really do one thing at once? De milyen, amikor valóban csak egy dolgot csinálsz egyszerre. So thoroughly that there's not even one. Olyan alaposan, hogy nem is egy. This is zazen. Ez a zazen. It may sound a bit up in the air, up in the clouds, esoteric. Lehet, hogy valami módon ezt ezoterikusnak, vagy a valóságtól elrugaszkodottnak érzitek, And yet, because it is what we truly are, de mégis, mivel ez az, amik valójában vagyunk, it's never really far away, although it may seem that way. ez valójában soha sincs tőlünk távol, bár gyakran úgy tűnik. No matter how far you go in your thoughts, ideas, and so on. Nem számít, milyen messzire jutottál már a gondolkodásban, az agyalásban, You finally come back here, don't you? végül mindig ide térsz vissza. In fact, you never really left here, did you? Valójában soha nem is hagytad el ezt a helyet. But for once to really realize where this is. De a lényeg, hogy egyszer teljesen, világosan meglásd, hogy hol van ez. You see, you can understand it, you can get an idea, even a feeling. It's pretty easy. Tudjátok, hogy rá lehet érezni erre a dologra, meg lehet ízlelni egy kicsit. But the point is, for this mind, this present mind, which includes everything, De a lényeg, hogy ez a tudat, ami mindent magába foglal, to come to rest. nyugvópontra jusson. No need to seek outside for something. Hogy ne kelljen kint keresni bármit, No need even to seek inside for something. hogy ne legyen szükség arra, hogy belül keres bármit. Before, we have made that very distinction between inside and outside. Azelőtt, hogy egyáltalán elkülönítettük volna a külsőt és a belsőt. Where is that? Hol van ez a hely? Where is that? Hol van?
This is what the marvelous practice of Zazen makes clear. Ez az, amit világossá tesz a zazen csodálatos gyakorlata. To be fully here. Hogy teljesen itt legyél. Without needing to get away or escape from anything. Anélkül, hogy bármitől is menekülnél, vagy próbálnál távol tartani magad. Without needing to search for or find anything. Anélkül, hogy bármit is próbálnál keresni, vagy megtalálni. To realize the true nature of this present mind. Hogy felismerd ennek a jelen tudatnak a valódi természetét. Not as a mere thought or idea or conception or even insight. De nem úgy, mint egy puszta gondolat, vagy koncepció, vagy akár mint egy belátás. You see, with all of that, we're still going towards it, trying to reach it. Látjátok, hogy mindezzel még mindig csak próbálunk közeledni hozzá, próbáljuk elérni. The way of Zen is to directly and immediately come from it. A zen útja az, hogy közvetlenül és azonnal ebből jönni. What is it to really let this mind come to rest to its own end? Mit jelent valójában hagyni, hogy ez a tudat a saját végéhez eljusson? You must confirm this through your own experience. Ezt mindenkinek a saját tapasztalata révén kell felismernie. It can sound negative. Elég negatív. Everything comes to an end. Shit, I don't want that. Ez elég negatív módon hangozhat, hogy francba, hát, hogy minden véget ér, de ezt nem annyira akarom. But as you already know, every day of your struggling existence, De ahogy már mindannyian pontosan tudjátok, minden napból, a küzdelmes mindennapokból, if we really realize where this is, seeking comes to its own end. hogyha valóban felismerjük, hogy ez hol van, akkor a keresés megáll. And again, we touch this every day of our life because it's what is real. És még egyszer, minden nap érintkezünk ezzel, mert ez az, ami valódi. Whether you meditate or not, Akár meditál valaki, akár nem. we naturally give ourselves to what we love, don't we? Természetes módon átadjuk magunkat annak, amit szeretünk. Például. The mind naturally comes to rest when we do what we love. A tudat ilyenkor természetes módon nyugvópontra jut, amikor olyan dolgot csinálunk, amit szeretünk. And at the same time, it's able to function completely freely there, isn't it? És mégis mindeközben teljesen szabadon tud működni. It's not dead or negative at all. Nem halott a tudat, és nem negatív egyáltalán. Walking in nature, losing yourself in the beauty of nature. Például, amikor túrázol, és elveszel a természet szépségében. Listening to or performing music that you love. Olyan zenét hallgatsz, amit szeretsz, vagy olyan zenét játszol, amit szeretsz. What happens then? Mi történik ilyenkor? We don't fully realize what happens.
nem ismerjük fel teljesen, hogy mi is történik. We don't fully realize the nature of this mind. Nem ismerjük fel teljesen ennek a tudatnak a természetét. And we say it very precisely. És nagyon pontosan fogalmazunk. That was great. Ez szuper volt, nagyszerű volt. The performance, doing anything you love. And then that was great. With 3 words, we pinned it down. You know? Amikor egy nagyszerű tapasztalaton vagyunk túl, akkor azt mondjuk, hogy ez nagyszerű volt, ez szuper volt, és ezzel a 3 szóval, hogy ez nagyszerű volt, ezzel le is szúrjuk egy helyre. That, we've turned it into something. It wasn't that when you were walking in nature, when you were performing a piece of music. It wasn't that, it wasn't anything, and it was everything. Azzal, hogy ez nagyszerű volt, ez vagy az, ezzel már valamivé tettük, valamivé változtattuk. Pedig miközben benne voltunk, miközben átéltük, nem valami volt, hanem semmi nem volt, és mégis minden volt. But we don't really realize. De nem ismerjük fel teljesen. And so that experience in the past now, that thing, És ezért fogalmazunk úgy, hogy az was, it's past tense, it's gone. volt, tehát múlt időbe tesszük, Well, great. What was it before it was great? nagyszerű volt. De mi volt, mielőtt nagyszerű lett volna? That's Ez volt. before it was even valued, judged by you as great or perhaps terrible. Doesn't make any difference. You've evaluated it. You've turned it into something. Már azelőtt ez volt, mielőtt még értékítéletet mondtál volna fölötte. Akár azt mondod volna, hogy nagyszerű, akár hogy szörnyű. Még mielőtt értékelted volna, már ez volt. What was that experience before you turned it into something? De mi volt az a tapasztalat, mielőtt még valamivé formáltad volna? What is this before you turn it into something? És mi ez, mielőtt valamivé alakítod? Right there. The mind naturally comes to its own end. És pontosan itt ez az a hely, ahol a tudat a saját végéhez jut. And it sees, it realizes what this is. És meglátja, felismeri, hogy mi ez. This is the point of Buddhist and Zen practice. Ez a lényege a buddhista gyakorlásnak és a zen gyakorlásnak. As you go through this practice, Ahogy átmész ezen a gyakorláson, it becomes clear. világossá válik. The hindrances, the problems that we face. Hogy azok az akadályok, azok a nehézségek, amikkel szembenézünk, During the retreat, sleepiness or pain or wandering mind. az elvonuláson például álmosság, fájdalom, vagy elkószáló tudat, They are seen for what they are. meglátod őket annak, amik, No more, no less. sem többnek, sem kevesebbnek. I won't say they completely disappear, Nem állítom, hogy teljesen eltűnnek, but they're not a problem anymore. de nem jelentenek problémát. We don't need to turn them into something. Nem szükséges, hogy valamivé alakítsuk őket. The same thing with our deep experiences we may have. We don't need to turn them into something either. Ugyanez a helyzet azokkal a tapasztalatokkal, azokkal az akár mély átélésekkel, amiket megélünk itt, azokat sem kell valamivé formálnunk. But you see, practically speaking,
if the mind is not truly settled, we catch it, but then we lose it. Then we chase after it. Then we get frustrated. Then but I'm not supposed to do that. Okay, now I'm not going to do that. Round and round and round we go. Tehát látjátok és tapasztaljátok, hogy ha a tudat nincs nyugvóponton, nincs megnyugodva, akkor állandóan csak üldözöd ezt a tapasztalatot, akkor megvan egy időre, akkor elveszíted, akkor frusztrált leszel, akkor azt mondod, hogy nem kéne frusztráltnak lennem emiatt, akkor elhagyod, tehát hogy csak ezt kergeted állandóan. For what? See it through. Egyszer láss át ezen. You're chasing after it because you don't know what this is. Azért üldözöd, mert nem tudod, hogy ez mi. You're running away from that because you don't know what is under your own feet. Vagy máskor azért menekülsz valamitől, mert nem tudod, hogy mi van az orrod előtt. You keep walking or running, trying to get somewhere because you don't realize where you are. És azért mész, azért futsz valahova, mert nem ismered föl, hogy hol vagy. Zazen is the practice of realizing where we are. Ez a zen, az a gyakorlat, amellyel felismerjük, hogy hol vagyunk. Nothing else will do. És semmi más nem elég. If you have a practical problem with the posture or with your mental state or whatever, there are many people here that are very experienced and maybe can help you along the way. Hogyha valakinek a testtartással, vagy más fizikai problémával van gondja, vagy a tudatával, akkor sok tapasztalt gyakorló van itt, akik szívesen segítenek nektek. Victor here, the Jiki Jitsu, who's leading the Zazen Walash, and many other experienced people. During the break, you may quietly ask them. Perhaps they can share their experience and help you with practical problems like that. Akár a Viktor, aki vezeti az üléseket, akár a Balázs, akár mások, nyugodtan szünetben menjetek oda hozzájuk, és kérdezzetek tőlük. In one-on-one, the practice of one-on-one, we deal with this. A négy szem közti találkozón, a one-on-one-on ezzel foglalkozunk. This, nothing else. Ezzel, és semmi mással. You don't need to bring some profound question or answer to one-on-one. Nem kell magaddal hozni egy mély kérdést, vagy mély választ a one-on-one-ra. It would be better not to bring a thing. A legjobb az lenne, hogyha semmit sem hoznál. I would suggest, since we're not doing one-on-one in order this retreat, Azt javasolnám, hogy mivel ezen az elvonuláson nem csinálunk rendszeres one-on-one egymás után, that when you feel the time is right during this day, today, Thursday, come and ask for one-on-one, and we will do it. tehát azt javaslom, hogy a mai napon, amikor érzitek, hogy itt az idő, akkor kérjetek one-on-one-t, és megcsináljuk. And then again on Saturday, the last full day, when you feel the time is right, or perhaps when you don't, ask for one-on-one. So we can do it 2 times, today, the first full day, and Saturday, the last full day. You come and request one-on-one, I would suggest. Tehát szombaton, az utolsó teljes napon szintén javaslom, hogy kérjetek one-on-one. Tehát egyszer a mai nap folyamán, egyszer pedig az utolsó napon, szombaton. Ezt javaslom. Does anyone have a question from out of the practice? Van-e valakinek kérdése a gyakorlásból fakadóan?
let us continue together this precious, wonderful retreat together. Thank you all. Akkor folytassuk tovább együtt ezt a csodálatos elvonulást. Köszönjük figyelmet!